Amikor Namíbiában jártam, megértettem, hogy Afrikában a vadászok a leghatékonyabb természetvédők. Nem ellentmondás ez? Kezdjük az elején. A hollywoodi influencer világban uralkodó nézet szerint az olyan afrikai nagyvadfajok, mint az elefánt, az oroszlán vagy az orrszarvú azért sodródnak a kihalás szélére, mert gazdag nyugatiak, elsősorban amerikaiak vadásznak rájuk. A valóság azonban nem ilyen egyszerű. Kétségtelen, hogy a fekete kontinens egykor gazdag és változatos élővilága súlyosan megfogyatkozott. Nem véletlen, hogy Széchenyi Zsigmond gróf a Denaturált Afrika címet adta az utolsó expedíciójáról szóló könyvének. Alig több mint 100 évvel ezelőtt ugyanis az elefántok egyedszáma elérte a 10 milliót, ma alig haladja meg a 415 000-et. A keskenyszájú orrszarvú állománya 96%-os csökkenést szenvedett 1970 és 1992 között, az oroszlán populáció pedig 2015-ig alig 21 év alatt 43%-kal esett vissza. Az is tény, hogy az Egyesült Államokba több afrikai trófeát importálnak, mint bármely más országba a világon. Én mégis azt állítom, hogy ezeket a gyönyörű állatokat nem a trófeavadászat veszélyezteti, hanem élőhelyük visszaszorulása és az orrvadászat, amely leginkább az afrikai népesség növekedésével van összefüggésben. Egy kaliforniai vegán kávézóból a legújabb iPhone képernyőjén keresztül persze könnyű romantikusan látni az afrikai képet, hiszen az oroszlánok, elefántok és az orrszarvúak valóban szép állatok. De nem csak szépek, hanem veszélyesek is, mert fenyegetést jelentenek a törzsi közösségek gyermekeire, szarvasmarháira vagy éppen terményére. Ebből 2 dolog következik. Először is az, hogyha a helyi közösségeknek semmilyen java nem származik a védelmükből, akkor tűzzel, vassal fogják írtani őket. Hidvégi Béla, a Keszthelyi Vadászati Múzeum alapítója egyszer ezt úgy fogalmazta meg nekem, hogy ha nem őrizzük a vadat, akkor nincsen vad, és akkor nincsen mire vadászni. Logikus, nem? Nézze meg, mi történt Kenyában, ahol 1977-ben beszüntették a vadászatot. Azóta 60-70%-kal kevesebb a vad. Miért? Mert ahol vadásznak, ott van vadászterület. A vadászterületnek pedig ura van, aki védi a vadorzók ellen. A második pont, hogy az élővilág megóvásának kulcsa ezért a helyiek kezében van. Érdekeltté kell tenni őket a természet és a vad védelmében. Ennek leghatékonyabb módja a jól szervezett trófeavadászat. Miért? Egyrészt azért, mert a vadászat drága hobbi. Ugyanis nem csak a felszerelés, hanem a kilövési díjak is magasak. Egy elefántkóta $25,000 indul, és akár 60,000-be is kerülhet. Még egy oroszlán ára $8,500 és $50,000 között mozog, miközben egy 21 napos szafári átlagos költsége $100,000. A vad tehát így értékes lesz, és ami értékes, azt óvják. A fenntartható vadászat óriási üzleti lehetőség az afrikai kormányoknak, a földtulajdonosoknak és a helyi közösségeknek egyaránt. De hogyan működik ez a rendszer? 3 példát hozok. Az első Mozambikban, a festői Zambezi deltában található. Ez Mark Halden vadászterülete, ahol 1995-ben 1200 kapferbiva élt, a fenntartható vadászatnak hála ma már 25 000, miközben a vadászok évente 18 tonna vadhúst juttatnak a helyi falvakba, ráadásul a bevételből hatékony orrvadász ellenes különítményt működtetnek. A második Dél-Afrika, ahol 1990-től kezdve a szarvasmarha tenyésztő farmok folyamatosan vadászfarmokká alakultak. Ezzel együtt a 700 000-es vadállomány 18 milliós egyedszámra emelkedett. De Namíbia is jól teljesít, hiszen területének már több mint harmadát szentelik a természetvédelemnek, és a trófeavadászatból évente körülbelül $24 millió bevételt könyvelnek el, amelynek jelentős része a szegényekhez kerül. Ezek után adódik a kérdés, nincs más módja annak, hogy meggyőzzük a helyi lakosságot a vadállomány védelméről? Egyedül a turizmus jöhet szóba, mint alternatíva. Ugyanakkor az Oxfordi Egyetem biológusa szerint a fotószafarik csak olyan országokban működnek, amelyek biztonságosak, jó infrastruktúrával rendelkeznek, ahol alacsony megbetegedési kockázatot és vadban gazdag, csodálatos tájakat találunk. Ezek a feltételek a fekete kontinens jelentős részén sajnos nem adottak. Amíg ez így van, addig a trófeavadászat vége
az afrikai élővilág végét is jelenteni. Filemon Norbert, az Axioma főszerkesztője. Ha tetszett a videó, iratkozz fel az Axioma YouTube csatornájára.